26 éves voltam, amikor az első gyerekemet szültem Debrecenben. Ő azt hiszem az a baba, akire azt mondják, hogy vár, de nem tervezett, vagy nem tervezett, de vár baba, mert hogy ő így meglepetésként érkezett. Akkor már egy jó ideje együtt voltunk a férjemmel, és azóta férjemmel el is voltunk jegyezve, és akkor egyszerűen csak egy ilyen, hogy is mondjam, lazább védekezésre váltottunk, ami hozta azt a tudatosan nem várt hatást, hogy megfoganta a nagyfiam, ami azért érdekes, hogy így érkezett, mert hogy így közels távol nem volt körülöttem kisbaba, nem volt körülöttem várandós, tehát hogy sem a rokonságban, sem a baráti körben, hanem ebben ilyen úttörők lettünk annak minden nehézségével. Tehát így semmit nem tudtam arról, hogy így hogy néz ki egy várandós gondozás, hogy amúgy így hogy néz ki a szülés, nem így bekattant, hogy terhes vagyok, hát akkor kell egy orvos, mert így ennyi jutott el így mindenhonnan, hogy így az ember várandós, akkor kell egy orvos, mint hogyha így ezen múlna, nyilván ez innen már látszik. Meg volt egy ilyen nagyon nagy bizalmam az intézményrendszerben, mert így azt gondoltam, amit idulaként most is tapasztalok, hiába telt el jó sok év, hogy így azt gondolom, hogy amit így megírt akkor a Kismama magazin, hogy így mi az az ellátás, amiben egy várandós nőnek részesülnie kell, azt így csak tudják talán a kórházban, és hogy csak nem fognak olyan dolgokat csinálni, amiről le van írva minden létező fórumon, hogy így 40 éve idejét múlt. Szóval ezzel a bizalommal bementünk a kórházba, amikor az első kontrakciók megérkeztek. Aztán pont fel is újították akkor ezt a kórházat, és akkor ilyen függönyökkel bestokizott szülőszobában voltunk. Azt hiszem 3 vagy 4 ágy volt, annyi szerencsém volt, hogy én a legszélsőnél voltam, tehát csak így a jobb oldalamon voltak szülőnők, a bal oldalon egy ablak volt a szomszédom, és innentől ment az, amit így kórházi protokollként, vagy nem tudom miként ismerünk, ami azóta is megtörténik minden nővel, aki így szándék nélkül érkezik a kórházba, hogyha vannak összehúzódásai, akkor kap egy burokrepesztést, bekötik neki az oxitocinos infúziót, és akkor így haladjunk címszóval, folynak a dolgok tovább. Voltak ilyen halvány próbálkozásaim, hogy így miért kell az oxitocin, erre azt mondta az orvosom, hogy azért, hogy nem akarunk még egész nap itt lenni, de hogy közel sem voltam, sem olyan tudás, sem olyan önismeret, meg önazonosság, meg magabiztossági szinten, hogy így ezzel így szembe menjek, hanem így megállapítottam, hogy itt akkor ez megy. Oké. Nagyon-nagyon ragozni így nem is lehet, mert hogy ez egy ilyen háton fektetett, folyamatos CTG-vel kísért, oxitocinnal forszírozott szülés volt és születése a kisfiamnak, amit egyébként elég jól bírtam magam, vagy ahhoz képest innen nézve. Egy jó pontot be tudok húzni az orvosomnak, ő még egy ilyen old school fazon volt, és nem volt az epidurális érzéstelenítésnek nagy híve, és hogy én nem nagyon ajánlotta, meg akkor abban a kórházban még nem is volt annyira divat. Így aztán az első tapasztalatom az volt, hogy ezt az egyébként innen nézve nehezített, nevén nevezve szülesztést, ezt így jól bírta a testem, és volt egy tapasztalatom arról, hogy nehezített körülmények között is, és végig tudja csinálni ezt a szülést. Tehát sérültem, és a gátam azért elég komoly behatást kapott, tehát azért eltelt 10 nap, mire így felültem egyáltalán. Persze, nyilván gátmetszés, hát az így a menü része, hogy így megkérdeztek, vagy nem, hát ezt vissza nem tudom idézni, elég kevés esélyt látok arra, hogy én ott egy tájékozott döntést hoztam volna. De hogy így a nehezebb inkább az, így visszanézve, az, hogy ebben a kórházban még nem volt akkor alapértelmezett a roomingin elhelyezés. Tehát a kisfiam osztályra került, újszülött osztályra, én meg így egy 8 ágyas gyermekágyas korteremben, ahol volt velem 8 nő. A mosdók az így a folyosó túlvégén, ahol így át lehetett sétálni, az egyébként tropára ment aljammal
a WC-re, hogyha szükségem támad, tehát hogy ez a gyermekágyas pár nap az ilyen nagyon nehéz volt. Egyrészt tényleg az, hogy fizikailag rosszul voltam, tehát ha egy pisilnem kellett, akkor még egy fél órát eltöltöttem azzal, hogy így eldöntsem, hogy ez most tényleg muszáj, mert hogy akkor így fel kell kelni, és hogy abban volt kihívás. A másik meg az, hogy így, tehát ez a nagyon klasszikus újszülött ellátás volt, hogy 3 óránként odahozták 20 percre, hogy akkor tessék szoptatni. És ami nagyon borzasztó volt ebben a gyermeken, vagy ebben az újszülött osztályban, hogy a szülés után pár órával bejött a nővérem, és akkor én nem tudtam neki megmutatni a gyereket. Tehát bejött hozzám, akkor kimentünk, és akkor ott volt az újszülött osztályon egy halom gyerek, ahova nyilván nekem nem szabad bemenni, és hogy mutasd meg, hogy kit szültél, és ez talán ő ott. Szóval arra így nehéz most is visszagondolni, az ott bánt egyrészt, hogy ott így nem vettem őt hamarabb magamhoz, de hogy ezt gondolom, meg ezt szoktam elmondani mindenkinek, akivel dolgozom, hogy ez nem az én dolgom lett volna ott, hogy ezzel, hogy én küzdjek azért, hogy egyrészt szépségben maradjak, meg azért, hogy így el tudjam látni az 1-2 napos gyerekemet. Mert azt, hogy így oda dobják, hogy akkor menjél a roomingében, mikor így az is kihívás, hogy elmenjek pisilni, akkor oda nem baja van az embernek segítsége, vagy legalábbis egy olyan attitűd, ami így igazán támogatja. És még igazán bele se rázódtunk ebbe a gyerekes létbe, amikor megfogant a kisebbik fiam. Tehát azt szoktam mondani, hogy a 3-ból az utolsót sikerült tervezni, mert hogy a többiek így hullottak ilyen ajándékként az ölünkbe. És akkor már tudtam, hogy nem, ez az orvos nem kell, meg én nem is akarok abba a kórházba visszamenni, ahol voltam, hanem nézzük meg a másikat. Akkor teszteljük le azt is, közben kismama jogán találkoztam egy szülésznővel, és akkor így ezt a szülésznőt választottam, 1 vagy 2 beszélgettünk, még mindig nem volt ilyen nagyon nagy elmélyülés, meg felkészülés, hogy akkor így rakjuk össze, hogy mit szeretnék, vagy mit nem, csak hogy volt egy ilyen ember, akiben már így valamennyi bizalmam volt. Volt mögöttem egy aránylag friss szülésélmény, ami ismerőssé tette ezt az egész folyamatot, és így ezzel indultam bele. És még az előző szülésből talán annyi fontos, hogy így lehet elmesélve nem egy díszes történet, de hogy így azért csak rá lehet kapni így is a szülésre. Arra jöttem rá, mert mikor így 3 hónap múlva írt a barátném, hogy elkezdődött az ő szülése, akkor így az volt az első gondolatom, hogy de jó neki. Szóval már akkor sejthető volt, hogy itt valami bekattant. Szóval ennek ellenére én tökre szerettem szülni, és én nagyon vártam a másodikat is. A második fiam, ő 39 hétre érkezett, egyik reggel ilyen, ez a vagy nyákdugó, vagy magzatvíz jellegű dolog távozott, és akkor pont mentem is estére a szülésznőmhöz, akkor ő így megnyugtatott, hogy ez biztos a nyákdugó, meg így megvizsgáltak, de nem volt semmi extra, majd menjek másnap is, és akkor majd így. És akkor délután hazamentem, még nem szoktam egyébként, vagy szoktam volt így a nagyjal aludni, de hogy aznap délután így mellé feküdtem, és egy picit így szundítottunk is, vagy 1 órácskát. És amikor felébredtem, akkor már így valami érződött. És ez ilyen szempontból egy nagyon-nagyon ilyen nagyon egyszerű és nagyon szép aludás volt, mert hogy tényleg vettem, a férjem az nem tudom, kint hintáztatta a nagyot, én ott főztem, néha bedugtam valami zenét, amit így azóta is nagyon szeretek, és akkor, ha jött egy kontrakció, akkor megálltam, nem tudom, a fürdőszoba ajtóba, vagy valahol, és akkor utána így csináltam, ami épp adódott. Na, és ez aztán addig ment, hogy amire azt gondoltam, hogy hát lehet ez már reggel komoly lesz, ebből az lett, hogy fú, jó lenne most már elaludna a nagyfiam, mert azért lassan lehetne indulni.
És akkor aznap este a férjem altatta, én a nappaliba közben már. Na, és hát ő nagyon hamar meglett, bementünk 3:45, vagy olyan 9 körül is, 3:11-re meglett, de hogy mivel, tehát, hogy így, ami az én részem ebben, inkább úgy mondom, hogy így olyan nagyon részletesen nem beszéltük át, hogy mit szeretnék, meg mit nem. Ezért, amikor így megörültünk, hogy nagyon jól halad ez a vajudás, akkor repesszünk gyorsan burkot. Jó, és hogy ez még így mindig lement. Meg így bekötötték az oxitocint is, már most így visszagondolva, meg hogy is sok szülés lettem, valószínűleg az oxitocin már így nem szóltott egyébként az érzetbe, hanem így a megrepesztett burok volt az, ami így aztán hirtelen, hogy is mondjam, nagyon erős kontrakciókat eresztett a nyakamba. De hát azóta már sokat tanultam, meg tudok a szülésre, tehát hogy itt rögtön az átmeneti szakba érkeztem, amikor így azt gondoljuk, hogy így mindjárt belehalunk, meg ezt nem lehet kibírni, de hogy ennek így hangot is adtam. Tehát akkor azért már így nem fogtam különösebben vissza magam. Felálltam az ágyról, akkor ott izgultak, hogy jaj, az oxitocin, jaj, az infúzió, de hát de akkor így felálltam, akkor úgy is ment el kontrakció, aztán így, hogy nem, kiderült, hogy kitolásban vagyok, és akkor is megkaptam persze a gátmetszésemet, mert miért ne? Mert hogy így különösebb indoklás nem hangzott el, és ő így nagyon hamar, vagy úgy az a megélésem, hogy hamar jött. Aztán őt egy pár órára elvitték, mert hogy közben én beteg voltam, tehát mit tudom én, valamilyen náthás, köhögős, akármi volt, illetve ezzel kötöm össze, és hogy megszületett, utána nagyon hamar csupa-csupa kiütés lett, de hogy ilyen nagyon vastagon. De hogy így annyira gyors volt, hogy akkor ezzel így teljesen, tehát hogy össze se raktam, hogy ennek most másképp kéne lennie, és akkor lekerültem osztályra, még egy kicsit szundítottam is, és akkor egyszer csak hozták, de tényleg nem volt sok, tehát szerintem olyan megszületett 11-kor, szerintem 2-3 óra körül érkezett. A férjem azt gondolta, hogy kész vagyunk, én azt gondoltam, hogy talán kész vagyunk. De hogy nekem azért így mindig volt dolog, hogy így 3, az olyan jó, az olyan menő. Csak hogy így neki is egy testvére volt, nekem is, meg így mindenhol, tehát hogy így nem nagyon volt egyébként. Tehát hogy az alapértelmezett, ez a ugye apa, anya, 2 gyerek. Közben született egy unokatestvérük, és amikor így megkaptam ezt a kisbabát a kezembe, akkor így, franc, ez még nincs lejátszva. És akkor én néha elmondtam a férjemnek, és akkor így lassan beengedte ezt a gondolatot, és amikor így a 2 legjobb barátnőmnek is, az egyiknek már megszületett a 3. gyereke, a másik meg várandós lett a 3. gyerekével is, hogy akkor így nagyon-nagyon sírtam, hogy nekem kell még egy, és akkor így látta a férjem, hogy ez nem olyan, hogy így eldöntjük, hogy tea vagy kávé, hanem hogy ezzel így van meló. És amikor meg a másik barátnőm is várandós lett, akkor így belátta, vagy nem tudom, hogy mi volt benne, de hogy így elhatároztuk, hogy itt van itt hely, mégiscsak van itt hely még egynek. Nem, tehát, hogy itt tényleg az ilyen, akkor ezt már így úgy sejtettem, hogy tényleg ő lesz az utolsó, és akkor ezt így kimaxoltuk mindenféle szempontból. Vagy nem, tehát nem volt semmi extra, de hogy tényleg nagyon-nagyon örömteli volt, vagy így jártam ott a vizsgálatokra, és a végén ott az anesztézis sose volt jó. Valami így mindig ismételjük meg, nem jó, egyél cukrot, tehát hogy nem volt teljesen megnyugtató, akkor így leküldtek flómetriára, ott is ez hát még elmegy, de hogy közben láttam, hogy ugyanahoz a szülésznőhöz mentem vissza. Addig már eljutottam, hogy így ezt elmondtam neki, hogy én rohadtul félek az oxitocintól, tehát hogy azt nem. Azt még mindig magamban tartottam, hogy amúgy kipróbálnám már milyen, amikor így nem repeszték meg a burkot. Tehát, hogy az így még mindig nem sikerült így megugranom, hogy így esetleg ezt is elmondjam, hogy így mi lenne, ha most nem csinálnánk semmit. A lényeg az, hogy a szülésznő meg a szonográfus is ott nézett egymásra, tehát, hogy ott látszott, hogy nem ez a
Egészen addig, míg aztán odafajult a dolog, hogy a terminus napján, vagy már előtte is, lényeg az, hogy így belengedték az indítást. Hogy így már most elérte a terminus napját is, hogy nem megnyugtatóak az eredmények, jó lenne beindítani. Tehát erről még mindig nagyon keveset tudtam, hogy ezzel tulajdonképpen mit kockáztatok. Nyilván nagyon kedvesen, de hogy így tulajdonképpen rábeszéltek az indításra, hogy akkor este menjek vissza. Ez volt december 14-én este, és akkor este kaptam meg a Prostint Hüvelyúton, hogy feltették a mészájhoz, és akkor megkaptuk egy szobát, bent volt akkor végig a férjem. Tehát, hogy egyből szülőszobára kerültem. Nyilván most sok szülést látok, és sok indítást is, mert látom, hogy ebben is így milyen szerencsénk volt, hogy ezt a várakozást, ezt mi együtt tudtuk tölteni, mert nagyon sok nőnek ezt ilyen teljes elszigeteltségben kell, és hát ez ilyen brutális szerintem, meg nagyon-nagyon kontraproduktív. És akkor ott volt egy ilyen nehéz éjszakánk. Egyféleképpen tudták úgy, ahogy befogni az ő szívhangját, és akkor így csak nem tudom, félig ülve. Éjszaka még azt így többször érzékeltem, hogy kint az ajtó előtt tárgyal a szülésznőm és az ügyeletes orvos. Azt éreztem, hogy így aggódnak értem, de hogy ennek nem ezt a nyomasztó részét, hanem ezt a védelmező részét. És akkor megbeszéltük a szülésznőmmel, hogy most kapok egy beöntést, és akkor utána egy órára leszednek minden cuccot róla, magunkra hagynak, hogy tudjunk egy kicsit pihenni. És akkor megéreztem, hogy van valami. Nem szóltam senkinek semmit, csak így kérdeztem a férjemet, hogy mennyi az idő. Mennyi az idő. Hogy így lássam, hogy így van-e benne valami, és akkor jött az ügyeletes szülésznő. Na, és akkor jött a varázslatos pillanat, amikor így szerintem a lányom így átvette az irányítást, és így megpattant a burok. És hogy ezt éreztem, hogy így eláraszt, és akkor innentől így, jó, akkor mondom, innentől meg vagyunk, tehát hogy ez innentől az enyém. Kívül maradt mindenki, néha kinyúltam, vagy kiszóltam, vagy mit tudom én. Akkor kiszállhattam az ágyból, úgyhogy azon támaszkodtam, akkor instruáltam a férjemet, hogy most itt nyomjad, szerez labdát, akkor így letérdeltem a földre, akkor jött a szülésznőm, hogy jaj, elestél, mondtam, hogy nem estem el, csak így. Most így, jó, akkor hoz akkor hoz egy matracot, akkor egyszer megvizsgált, mit tudom én, mit mondott, hogy mennyi. És hát nyilván jött az ismerős érzés, amikor az átfordult tolóba, és akkor mondtam, hogy ez kitolás, mondta a szülésznőm, hogy hát még most vizsgáltalak, meg hát szerintem nem. Hát mondom, akkor vizsgálj meg megint, azt tudom még javasolni, mert hogy ez jön ez a gyerek. Na, és hát nyilván úgy volt, hogy én mondtam, mert van olyan, hogy a nő így azt mondja, ami van, tehát így érdemes neki hinni, elég sokszor. Nyilván azért fel kell feküdni az ágyra, mert nehogy már ne lássák, vagy nem tudom, harmadjára már kétszer elhitték, hogy kifér a gyerek, tehát harmadjára már nem kellett vágni, akkor a szülésznőm gyorsan oda kiabálta a tímet, vagy nem tudom kit, és akkor jött egy akkor fiatal orvos, azóta nagyon közkedvelt, és akkor ő fogadta a lányomat. Na, úgyhogy így lettek ők. És hogy az egyik, amit ezekből az élményekből merítek, az erőforrás, amit jelentenek, amit már tényleg az elsőn is megtapasztaltam, hogy így utána így röhögve leszek minden akadályt tényleg. Meg, hogy így olyan szempontból nagyon szeretem ezeket a szülési élményeket, hogy így tényleg mindenféle volt benne. Volt benne kórházi forszírozat, volt benne otthonvajudás, volt benne indítás, és hogy így mindegyikben meg tudott mutatkozni ez az erő, meg ez a szépség. De hogy látom azt is, hogy így hol vannak azok a pontok, amiken így sokat lehet adni egy várandós nőnek. Hogy így tudja, merre induljon, hogy tudja, hogy választhat, hogy merre indul. Az egy ilyen markáns élmény, hogy így ilyen légüres térbe jött az első, hogy így tényleg azt se tudtam, hogy így merre vagyunk fejjel, hogy így
mit lehet, mit nem. Kaptam nyilván jó tanácsokat, meg ide menjél, ezt csináld, de hogy az a része meg ilyen nagyon fontos, hogy kihangosítódjon, hogy ebben a történetben az a fontos, amit te szeretnél. És nyilván nem fog minden, vagy nem biztos, hogy minden teljesül, mert hogy a környezeti tényezők, meg egy csomó minden befolyásolja, de hogy annak kell lenni az origónak, hogy te mit szeretnél. És akkor megnézzük, hogy ezt szeretnéd. Hát ezt lehet így, és így tudod elérni. Hát ezt figyelj, nem lehet ezért, meg ezt tudjuk csinálni. Ahhoz mit szólsz? Szóval ezek így nagyon jók lettek volna, hogyha így valakivel végig tudom nézni, és nem csak azt mondják, hogy oda kell menni a védőnőhöz, meg oda kell menni az orvoshoz.